Na sziasztok, a mai videóban bemutatom, hogyan szárad már több mint egy hete, amit felakasztottam. Itt még csak 5 napja lóg, de szépen szárad. Itt azért hajlítom meg a szárát, mert így nézem meg, hogy megszáradt-e már, mivel nem törik el, még nem elég száraz. Szépen fejlődnek a többi növényeim is, a hidrónak nevezett megállt a növekedésbe, de nem is csodálom, valamit kéne vele kezdenem, mondjuk nagyobb termőközegbe ültetni. Ez szombati felvétel, és múlt hét csütörtökön akasztottam fel, még mindig nem tört el a szára, úgyhogy még száradnia kell. Jövő héten új videónövényekről nem szeretnél maradni, iratkozz fel, oszd meg másokkal, lájkolj, hogy több emberhez jusson el, kommentelj, és akkor viszont veletek, sziasztok!